Sri Lanka, az ország, ahol a természet, a történelem és a spiritualitás tökéletes harmóniában él. A legendák szerint még maga Buddha is ellátogatott ide. 2 felejthetetlen hetet töltöttünk ebben a varázslatos országban, tele elképesztő élményekkel. Egy igazi álomutazás, ami végül nagyon nem úgy végződött, ahogyan terveztük. Azért tartsatok velünk ezen az izgalmas körutazáson, és fedezzük fel együtt az ország legszebb tájait. Na, egy gyors dohai átszállás után meg is érkeztünk Sri Lankára. Fontos, hogy az ország vízumköteles, aminek a díja $50, de szerencsére ezt könnyen és gyorsan el lehet intézni online, akár otthonról is. Egy jó 50 perces autóút után végre megérkeztünk Colombo belvárosába. Azonnal bele is vetettük magunkat a város felfedezésébe, és mi mással is kezdhettük volna, mint egy jó tuk-tukkal, ami az egyik leggyorsabb és legélvezetesebb közlekedési mód. Bár néha az árakat azért érdemes alaposan átgondolni és alkudozni. Nem feltétlenül a legolcsóbb, de kihagyhatatlan. Az első megállónk a Gangaramaya templom volt, ami nem egy átlagos templom, mert bármerre nézel, Buddhát látsz. De ami igazán különlegessé teszi, az a kulturális sokszínűsége, hiszen nem csak sri lankai, de indiai, táj és kínai szobrok is keverednek itt. Mindezek mellett múzeumként is működik, így teli van mindenféle régi relikviákkal is. Innen pedig egyenesen Colombo egyik legikonikusabb látványosságához vettük az irányt, mégpedig a város sziluettjéből már messziről kiemelkedő Lotus Towerhöz. Ez a 350 méteres torony a magasságával Sri Lanka, sőt egész Dél-Ázsia legmagasabb épülete. A lótuszvirág egyébként a tisztaság és a spirituális fejlődés szimbóluma Sri Lankán, így a torony az ország modernizációját és felemelkedését jelképezi. Innen pedig útba ejtettük ezt az elképesztően színes hindu templomot, aminek a nevét sajnos nem tudom kiejteni. Itt minden kis szobor egy külön történetet mesél el a hindu mitológiából, szóval ha valahol, akkor itt érdemes pár percet eltölteni és elveszni a részletekben. Ezek után pedig jöhetett egy kis történelem, mégpedig az épület, ahol Sri Lanka 1948-ban elnyerte függetlenségét a brit gyarmati uralom alól. Ez nem más, mint az Independence Memorial Hall. Egy hatalmas emlékmű, ahol a helyiek is szívesen töltik az idejüket. Innen alig pár percre található Colombo legnagyobb parkja, a Vihara Mahadevi Park. Itt vagyunk a Fehérház előtt, és Bea? Beának pedig szülnapja van. Szóval itt a Fehérház, és itt pedig Buddha. Ezután a nyugodt városi oázisból a sofőrünk egyenesen a nyüzsgő Peta piacra vitt, ahol azt gondolta, hogy ott is hagy minket, és majd mi hazasétálunk. De némi győzködés után csak visszavitt minket a szállásunkra. Így már csak egy dolog maradt hátra, mégpedig egy jó skybar, ahol végre Beát is méltóan megünnepelhettük. Miután felfedeztük Colombót, induljunk is el a sziget belseje felé. A következő állomásunk Sigiriya, ahová vonattal kb. Egy budapesti buszjegyárából eljuthattok. Úgy döntöttünk, hogy a vonat helyett Uberrel fogunk menni, mert még mindig ez is elég olcsó, kb. $50-60 jön ki az egész út, és mindössze 3 óra lesz. Szállásunk konkrétan a dzsungel közepén van, úgyhogy elég menő. Már korán reggel el is indultunk a Pidurangala sziklához, hogy a napfelkeltében láthassuk Sri Lanka egyik legismertebb látványosságát, a Lions Rockot. Ez a lenyűgöző 200 méter magas vulkanikus sziklatömb nem véletlenül az UNESCO világörökség része. Egykoron egy bevehetetlen királyi erőd állt a tetején, amelyet az 5. században Kashiapa király építtetett, attól tartva, hogy féltestvére bosszút áll, miután egy puccsal átvette a hatalmat az apjától. A Lions Rockra a belépő $35 kerül, viszont a Pidurangala sziklára mindössze $3 volt, és a kilátás pedig egyszerűen elképesztő. Viszont a majmokra nagyon kell figyelni. A napfelkeltéből sokat nem láttunk, de legalább majdnem kirabolt egy majom. De szerencsére, amint rájött, hogy nem tudja megenni a kamerám, ott is hagyta. Sigiriyából Kandy felé vettük az irányt, de az új barátunk javaslatára még előtte útba ejtettük a dambullai sziklatemplomot is, ami egy kihagyhatatlan látnivaló ezen az útvonalon. Ez a hely is a világörökség részét képzi, és Sri Lanka egyik legjelentősebb buddhista szentélye.
5 barlangból áll és több mint 150 buddha szobor, illetve rengeteg falfestmény található, amik közül a legrégebbiek akár több mint 2000 évesek is lehetnek. A hegyről lefelé haladva pedig még a Golden Temple-t is megcsodáltuk, amelynek hatalmas aranybuddha szobra már messziről ragyog. Na, és most már folytathatjuk az utunkat Kandy felé. Ez egy jó 3 órás út, pedig nincs 90 kilométer sem. Na, megérkeztünk Kandybe. Kandy Sri Lanka kulturális fővárosa, ami a sziget szívében fekszik festői hegyek ölelésében. De nem csak a természeti szépsége miatt híres, hanem spirituális jelentősége miatt is, hiszen rengeteg különleges helyet rejt ez a város és a környéke. Ezek egyike az Ambuluvava torony, amely egy több mint 1000 méteres hegy tetején magasodik. Ez a különleges komplexum a vallási sokszínűség jelképe, hiszen egy helyen találkoznak a buddhista, hindu, muszlim és keresztény hagyományok. A torony spirális lépcsője pedig igazi kihívás, mivel minél magasabbra érsz, annál meredekebb és szűkebb lesz. Nem túl nagy a hely, azt kell, hogy mondjam. Viszont a kilátás az elég jó. Are you scared? Yes. Very? Very. Kicsit tényleg parás felmenni a legtetejére, de azért nagyon megéri. Na, és ha már meghódítottuk az Ambuluvava tornyot, és hidratáltuk is magunkat egy jó kókusszal, akkor el is indulhatunk egy másik ikonikus kilátópont felé, ami nem más, mint a Bahiravakanda templom. Ez a templom főként a hatalmas 27 méteres fehér buddha szobráról ismert, amit szinte a város bármely pontjáról láthattok. A legendák szerint egykoron démonok éltek ezen a dombon, és csak vallási szertartásokkal lehetett megtisztítani a helyet. Azt kell, hogy mondjam, hogy megtaláltuk a legjobb sofőrt, a barátunkat. Sziasztok, Manule vagyok. Manulének köszönhetően még sikerült megnéznünk a buddhizmus egyik legszentebb ereklyéjét, Buddha fogát, tehát még gyorsan átmentünk a fog templomába. Ez az erekje a legendák szerint Buddha hamvasztásakor maradt fent, és évszázadok alatt került át Indiából Sri Lankára. Manapság már egy díszes aranysztyupában őrzik, így közvetlenül nem látható, de a templom és a szertartások hangulata így is lenyűgöző. Egyébként, ha szeretitek a jogát és a meditációt, van egy tuti tippem, a Sanata Suvaya. Itt egy igazán gyönyörű helyen töltődhettek fel, vagy éppen mélyülhettek el jobban a buddhizmusban. Most, hogy felfedeztük Kandyt, induljunk is tovább Ella felé. Mi úgy döntöttünk, hogy mielőtt felszállnánk az ikonikus vonatra, inkább kocsival elmegyünk Nuwara-Eliáig, és majd csak onnan folytatjuk az utazásunkat vonattal. Így nem csak időt spórolunk, de a legszebb szakaszon utazhatunk vonattal, és előtte pedig lehetőségünk lesz megnézni Sri Lanka egyik legszebb vízesését is, a több mint 100 méter magas Ramboda vízesést. Ez a vízesés egyébként 3 szintes, és kellett némi túrázás, hogy elérjük a legfelső szintet, de abszolút megérte. Mi ez a hely? Még egy gyors csobbanásra volt idő, aztán már úton is voltunk a vonatállomás felé. Nuwara-Elia egyébként a brit gyarmatosítóknak köszönhetően vált Sri Lanka teatermelésének központjává. Úgyhogy nem véletlen emlegetik gyakran Kis-Angliaként. Itt vagyunk Nuwara-Eliában a vonatállomáson. Nem tudom, hogy fogunk felférni a vonatra, ami Ella felé tart, mert elég sokan vagyunk. Na, meglátjuk. Már nagyon vártam ezt a 3 órás vonatozást, hiszen ez a világ egyik legszebb vasútútvonala. De amint felszálltunk rá, szembesültem a valósággal. Mert annyian voltak, hogy inkább éreztem magam csúcsidőben a Csepeli héven zöldkölődve, mint egy trópusi utazáson. Na de mindegy. Szóval, ha ti szeretnétek tényleg élvezni ezt a gyönyörű tájképet, akkor érdemes már hetekkel előre lefoglalni a jegyeteket. Végül megérkeztünk Ellába, ahol rögtön érezni lehetett a nyugalmat a levegőben. Itt vagyunk a hídon Ellában, és várjuk a vonatot. Igen. Szerencsére óránként jön egy vonat, és minden második meg is áll a turisták kedvéért, hogy lehessen vele fotózkodni. Ezt a gyönyörű dzsungellel körbevett hidat az 1900-as években építették, és eredetileg acélból tervezték. Csak hogy az első világháború miatt az összes acélkészletet máshova irányították. Így végül a helyiek kénytelenek voltak kőből megépíteni. Na, ha már Sri Lankán vagyunk, akkor egy jó szafarit kár lenne kihagyni. Úgyhogy a következő megállónk az Udalawave Nemzeti Park. Egy gyors pihenőt azért tettünk a Ravana vízesésnél. A legendák szerint Ravana démon király itt rejtette el Szítát, miután elrabolta Rámától.
Most, hogy ezzel is megvagyunk, folytathatjuk az utazásunkat a Nemzeti Park felé. Ezt a parkot az 1970-es években hozták létre, és ma már az egyik legfontosabb vadrezervátumnak számít Srí Lankán. És már a szállásunk is egy külön élmény volt, hiszen a parkon belül festői környezetben helyezkedik el, a természet közvetlen közelében. A szafari hajnalban indul, amikor az állatok a legaktívabbak. Amúgy körülbelül 600 elefánt él itt szabadon, így szinte garantált, hogy találkozunk velük. Egyébként sokan a Jala Nemzeti Parkot választják szafari célpontként, de az Udawalawe remek alternatíva lehet, hiszen sokkal kevesebb a turista, és mivel a terület nem dzsungeles, így sokkal könnyebb észrevenni az állatokat. Viszont emiatt sokkal kevesebb leopárd is van itt. Itt vagyunk a szafarin, már láttunk elefántokat, madarakat, meg krokodilt, de leopárdot még nem. Sajnos. Igaz, nagy macskákat nem láttunk, de így is jó élmény volt. Viszont most eljött az ideje, hogy elinduljunk és felfedezzük a legszebb tengerpartokat, úgyhogy irány Veligama. Veligama egy laza tengerparti kisváros Srí Lanka déli partján. A hosszú, homokos tengerpartjával és a hosszú és szelíd hullámaival tökéletes helyszín arra, hogy egy kicsit lelassuljunk és csak élvezzük a trópusi életérzést. Veligamán lehet szörfözni is, úgyhogy nézzük csak meg, hogy milyenek a hullámok itt. A hullámok amúgy pont ideálisak, akár kezdőknek, vagy akár haladóknak is. A környéket egyébként könnyen be lehet járni robogóval, így béreltünk is egyet mi is. És az első útunk Mirisszába vezetett. Mirissa csak egy ugrásra van Veligamától, de hangulatában mégis egészen más. Egy igazi képeslapba illő kisváros, ahol a türkiszkék tenger, a nyugodt öblök és a tengerparti bárok tökéletesen megtestesítik a trópusi álomvilágot. A partmenti sziklán pedig a Coconut Tree Hill magasodik, ami talán az egyik legtöbbet fotózott hely egész Srí Lankán. Úgyhogy természetesen mi sem hagyhattuk ki a fotózkodást itt. Elvégre is az Instára is kell valamit posztolni. Mirissa után robogóra pattantunk és elindultunk Galle felé. Igaz, ez egy kicsit messzebb van, de így legalább lehetőségünk volt megállni útközben, és megnézni egy kis halászfalut is a híres cölöphorgászokkal. De elég gyorsan kiderült, hogy manapság ez már inkább turista látványosság, mint valódi horgászat. Ezért nem is időztünk sokáig. Útközben találtunk még néhány gyönyörű, eldugott tengerpartot is, és az egyiken csobbantunk is egyet. Megérkeztünk Galléba, ezt a helyet a portugál kolonizáció alatt alapították, és úgy is néz ki a város, mint egy kis portugál falu. Tehát a várost eredetileg a portugálok alapították a 16. században, de később a hollandok vették át és építették ki a ma is álló erődöt. Ami egyébként a világörökség része, és az egyik legjobb állapotban fennmaradt gyarmati város Dél-Ázsiában. Mindezek mellett túlélte a 2004-es cunami pusztítását is, míg a környező települések elég súlyosan megsérültek. Folytassuk is tovább az utazásunkat a part mentén, a következő megállónk Bentota. Ez a tengerparti város hosszan fekvő tengerpartjával megint egy teljesen más hangulatot áraszt magából. Még Veligama egy fiatalosabb és lazább hangulatú hely volt, Bentota inkább a nyugalomról és a luxus pihenésről szól. De ezt mi nem élvezhettük sokáig. Sajnos tegnap előtt történt valami, ami miatt abba kell hagynunk az utazásunkat. Egy váratlan üzenet mindent megváltoztatott, és bár nem így terveztük, de így ért véget a srí lankai utazásunk idő előtt. De ez a 2 hét így is felejthetetlen marad, és nem csak Srí Lanka lenyűgöző szépsége miatt, hanem az emberek, az élmények és a pillanatok miatt is. Amennyiben tetszett a videóm, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, és írjátok meg kommentben, hogy ti hol töltenétek el a legtöbb időt ezen a csodálatos szigeten. Köszönöm, hogy velem tartottatok, hamarosan találkozunk, sziasztok!